hogy hol vagyunk. A TV2-nek az egyik új vezérlőjében vagyunk. Én ebbe a stúdióba hangosító hangmérnökként kerültem, tehát az én feladatom volt a stúdiók hangosítása. Ez 2006-ban volt, és akkor az volt a televíziós standard, illetve általános vélemény, hogy a stúdióban nem lehet jó a hang, mert akkor rossz lesz az adáshang. Tehát egyik kizárja a másikat. Na, nekem ez azóta gumicicám lett, hogy ez nem igaz, hogy ezt nem lehet megoldani. Azóta kerestem a kiutat ebből, hogy hogyan lehetne a stúdióban úgy rendes koncertélményt akár, tehát kiváló hangosítást csinálni, hogy az ne zavarja a fényeket, ne zavarja a kamerákat, és az adáshangba is beleilleszkedjen. Igény van rá, hogy rendesen szóljon bizonyos pozíciókba, de annyira tele van kamerákkal és lámpákkal és mindenféle díszlettel és egyéb dologgal, hogy nagyon nehéz elhelyezni hangfalakat. Kivétel a KR102-eseket nagyon könnyen beteszem bárhova. A Starban Star stúdiójában jelenleg a KÖR rendszer két feladatot lát el. Egyrészt kiegészíti a nagy koncertberendezésünket, ami egy teljesen szokványos koncerteken is használatos nagy line-array berendezés, amit tudunk használni a produkciók alatt, viszont nem tudjuk használni a televíziós beszélgetős résznél, tehát amikor pontoz a zsűri, beszélgetnek a versenyzőkkel, a műsorvezetők, azokra nem tudjuk használni. Minden, ami dialóg és elhangzik a stúdióban, az a KÖR-vel van hangosítva. Igazából csak ezzel tudtuk normálisan megcsinálni, úgy, hogy ne szóljon vissza a hangosított ember saját magára. A másik funkciója az pedig, hogy elég nehéz a helyszínünk, tehát ki kell egészíteni a nagy PA-t, mert hát nem egy egyszerű helyzet van, hogy van egy színpad és előtte egy nézőtér, hanem a színpadunk van és körbe a nézőtér. Itt nagyon sok trükköt alkalmaztunk. Az alapvető célunk az volt, hogy a tévékészülékbe belecsomagoljuk azt az érzést, azt a hangesemény sorozatot, ami a nézőtéren történik. Most a nézőtéren nekünk még nagyon fontos, hogy legyenek reakcióink, tehát a nézőtéren hallható legyen az, ami a stúdióban történik. Ez különben nagyon, nagyon ritkán jön össze. Tehát sok tévéstúdióban megfordultam már, általában a beszélgetős részeknél úgy tapsol a közönség, hogy valaki segít, hogy mikor kell. Nálunk ez már megfordult szerencsére, tehát itt bárhova ülsz a nézőtéren, mindenhol tökéletesen érthető és hallható, hogy miről van szó. Ezt úgy tudtuk elérni, hogy a sok irányított forrást használtunk, de hogy ezt a közönségnek a reakcióit, amik ilyenkor már lesznek, hogyha hallják, hogy mi történik, ezt nekünk vissza kell, tehát venni kell valahogy, és a KR102-esekkel meg tudom azt csinálni, mivel oldalra és hátrafelé nagyon minimális, amit szól, annyira összpontosított a hang ereje axisban, hogy bármerre kinézel mellőle, mintha megszűnne. Ezt én nagyon jól tudom használni úgy, hogy az atmoszféra mikrofonjaimat a hangfalak mögé helyezem, sokkal jobban hallom a mikrofonon azoknak a reakcióit, akikre a hangfal szól, mint a hangfalat magát. Pedig, amikor ott vagyok a közönségbe, tehát akiknek szól a hangfal, oda beülök, akkor egyértelműen azt érzem, hogy a hangfal hangja hangosabb, mint az én hangom, hogyha én kiabálok, hogy júj, ez most tetszett, vagy nem tett, fúj, vagy valami. Tehát az én reakcióimnál mindenképpen hangosabbnak érzem a nézőtéren a hangfal a hangját. A hangfal mögött meg ez fordított. Így van esélyem rá, hogy úgy tegyük az adáshangba a közönség reakcióit, hogy az a műsorvezető a hangossága alatt egy 6-8 decibellel stabilan ott legyen, és mindez pedig úgy, hogy
nem zavar a hangképben, nem csinál káoszt a hangképben. Ezt nem lehetne megcsinálni, hogyha nem dolgozna ennyi precíziósan lerakott és időzített és irányított hangforrás a stúdióba.